Köszöntöm Önöket, ez az ATV híradó, Nemes Anna vagyok. Éjszaka is bombatámadások értek több ukrán várost, az északnyugati Luckot és a középkeleti Nyiprót is több találat érte. Műholdfelvételek tanúsága szerint az orosz csapatok újra megindulhatnak Kijev felé. A 65 km hosszú konvoj több részre szakadt, és egy része egy fővároshoz közeli területre vonult át. Az orosz erőknek 5 kilométerrel sikerült közelebb vonulni Kijevhez az elmúlt 24 órában. Ukrajna több mint 300 békefenntartó katonájának kivonását kérte, több különböző ENSZ misszióból, vélhetően azért, mert minden képzett fegyveresre szükségük van a háborúban. Az ukrán védelmi miniszter azt ígérte, képzetlen civileket nem küldenek a frontvonalra. Tűz alá vettek az oroszok egy kutatóintézetet Harkivban, ahol egy kísérleti atomreaktor is található, közölte Twitter oldalán az ukrán parlament. A közelben egy ifjúsági szálláson a támadás miatt tűz is keletkezett. A sugárzás szintjének megnövekedését azonban egyelőre nem tapasztalták a környéken. Közben a Nemzetközi Atomenergia Ügynökséget arról tájékoztatta az ukrán vezetés, hogy mostanra minden kapcsolata megszűnt az egykori csernobili atomerőművel, ahol még mindig tárolnak radioaktív hulladékot. Oroszország szerint Ukrajna az Egyesült Államok segítségével állít elő biológiai tömegpusztító fegyvereket. Az ukránok szerint azonban az oroszok gyakran vádolnak másokat olyasmivel, amit valójában ők maguk terveznek megcsinálni. Az Egyesült Államok is dezinformációnak nevezte a hírt. A Fehérház szerint Oroszország ezzel akarja igazolni a saját maga által kirobbantott háború létjogosultságát. Az ENSZ biztonsági tanácsa ma rendkívüli ülésen vitatja meg Oroszország állítását. Közben az egészségügyi világszervezet azt tanácsolja Ukrajnának, hogy semmisítse meg a közegészségügyi laboratóriumokban tárolt veszélyes kórokozókat, nehogy kiszabaduljanak egy esetleges orosz támadás miatt. Európa is bekapcsolódik az orosz-ukrán konfliktushoz köthető béketárgyalásokba, jelentette be hajnalban közzétett videójában Orbán Viktor. A kormányfő a kétnapos uniós csúcsról jelentkezett be. Azt mondta, hogy drámai a háborús helyzet, és nem zárható ki az összecsapások elhúzódása sem. Ezért született az a döntés, hogy Európa is beszáll a tűzszüneti tárgyalásokba. A miniszterelnök elmondása szerint a találkozón szó volt gazdasági kérdésekről is. A legfontosabb ügyet számunkra kedvező módon rendeztük el, nem lesznek szankciók, amelyek kiterjednek az olaj és a gáz területére, vagyis Magyarország energiaellátása a következő időszakban is biztosítva van, mondta Orbán Viktor. Csak az ellenzék volt ott a rendkívüli parlamenti ülésen, amelyet az orosz-ukrán háború miatt hívtak össze. Mivel a Fidesz-KDNP nem ment el az ülésre, így az határozatképtelen volt, és mindössze 25 percig tartott. Az MSZP-s Kunhalmi Ágnes azt mondta, a Fidesz hiánya sem akadályozta meg a rendkívüli ülés sikerességét, mert pár órával korábban az országgyűlés elfogadta az orosz agressziót elítélő politikai nyilatkozatot. Kunhalmi szerint erre a lépésre az ellenzék kényszerítette rá a kormányt. A kormány kitart a benzinárstopp mellett, mondta késő esti rendkívüli sajtótájékoztatóján Gulyás Gergely. A miniszter ugyanakkor azt is bejelentette, hogy a benzinturizmus megakadályozása érdekében korlátozásokról döntöttek. A 7,5 tonna feletti kamionok és a 3,5 tonna feletti külföldi teherautók csak piaci áron tankolhatnak a nagynyomású kútoszlopoknál. A személygépkocsik és a magyar teherautók esetében továbbra is marad a 480 forintos üzemanyagár. A mezőgazdasági erőgépek is kivételt képeznek. A szabályok tegnap este 10 órától léptek életbe. A kormány emellett 20 forinttal csökkenti az üzemanyagok árában a jövedéki adót. Azok ellen pedig, akik az üzemanyagellátás leállásáról közölnek információt, eljárás indul, ahogy azok ellen is, akik nem megfelelő tárolóba töltik az üzemanyagot. Mindenkinek azt szeretnénk egyértelműen innen is üzenni, hogy az ellátás biztosított, pánikra nincs ok, és a kormány a benzinárstoppot az előbb ismertetteknek megfelelően fenntartja. Ma megkezdődik a végelszámolás alatt álló Sberbank ügyfeleinek postai kifizetése. Országszerte több mint 2000 településen 41.292 betétesnek valamivel több mint 11 milliárd forintot fizetnek ki. A maximum 200 ezer forintos összegre jogosult, több mint 29 ezer betétes a kézbesítőktől veheti át a kártalanítási összeget. A 200 ezer forint és 2,5 millió forint közötti összegre jogosultak pedig a postákon kapják meg a pénzüket március 29-éig.
Az átnemvett összegeket a Magyar Posta vissza fogja utalni az Országos Betétbiztosítási Alapnak. A visszautalt összegért a betétesek 5 éven belül jelentkezhetnek közvetlenül az OBA-nál. Átmenetileg leállítja ammónia termelését a Nitrogénművek ZRT. A döntést azzal indokolták, hogy az ukrajnai háború rendkívüli helyzetet teremtett az európai és a magyar gazdaságban. A földgázárak több mint megduplázódtak, és az energiaellátás biztonságának kockázata is felmerült. Bége László cége azt is közölte, hogy a gabona export korlátozásáról szóló kormányzati döntés is tovább növeli a működési kockázatot. Hozzáteszik, a nitrogénművek folyamatosan monitorozza a helyzetet, de a termelés leállítása a jelenlegi helyzetben elkerülhetetlen volt. Továbbra is javuló tendenciát mutatnak a járványadatok, csökkent az új fertőzöttek száma, és kevesebben vannak kórházban is. Az elmúlt 24 órában 2068 új fertőzöttet igazoltak, és elhunyt 50 beteg. Jelenleg 2338 fő tápolnak kórházban a koronavírus szövődményei miatt, közülük 109-en vannak lélegeztetőgépen. A híradó után folytatódik a Start, friss hírekkel pedig 17:25-kor Polló Márta várja önöket. Én már megköszönöm a figyelmüket, szép napot, szép hétvégét, viszontlátásra!